Szeretettel köszöntök mindenkit, szeretnék bemutatkozni. Gergely Ildikó vagyok, gyógytestneves szakirányú képzés vezetője, és ennek a konferenciának a lebonyolítója, háziasszonya, inkább úgy mondanám. Elsősorban köszöntöm az Lovasznyi Menczó Andreát és óvodás csoportját. Szexárdról érkeztek hozzánk, és tulajdonképpen ez is indokolja azt, hogy nem úgy kezdtük a konferenciát, hogy a végén van egy bemutató, hanem ővelük kezdünk meg, hiszen nagyon messziről jöttek el. Nem is szeretnék most több mindent más mondani, csak azt, konkrétan egyből átérnék a lényegre, mi az, amit nektek figyelni kell. Van egy hitünk, mi szerint, illetve tulajdonképpen arról szól a dolog, hogy a füles labda használatával kapcsolatban támadás ért bennünket. A szakmát. Hogy a füles labdát, ha valaki megfogja, a gyerekekről van szó, ahogy fogja, pupos, hipotikus hátat csinál. Na most nézzétek meg majd a gyerekek hátát. Én többször megnéztem őket már videón, egyetlen egy pupos hátat nem láttam. Hogy miért nem? Ezt ti látni fogjátok, de majd lent fönt a teremben majd meg is fogjuk beszélni. Andrea néni, átadom neked a szót. Be vagyok kapcsolva, nagyon jó, nem kell hangosan beszélni. Látjátok, milyen sok vendég van? Megmutatjuk, hogy milyen ügyesek vagyunk, álljatok fel. Forduljatok felé. Nagyon idegessetek a jobb kezetekkel oda a vendégeknek. Jobb kézzel, nagyon jó, visszaintegetnek, de jó. Bal kezekkel. Nagyon ügyesek vagytok. És előre az anyukáknak. Az anyukáknak. Köszönöm szépen. Azt szeretném megkérdezni tőletek, hogy kinyithatom a zsák száját. Mi van benne? Szobros játékkal kezdünk. Nagyon figyelsz.
És ha azt mondom, hogy tűz, víz, víz, és repülő. Emelt vállaltad föl a fejed. Nagyon szép. Tűz, víz, repülő, tűz, víz, tűz, víz, repülő, repülő. Mondom, repülő. Nem tudom őket becsapni. Tűz, tűz, víz. Hú, de szép. És repülő utoljára. Emeld a fejed, nyújtva a lábatok. Üljetek rá a labdára, forduljatok felé. Már kis fordulj felé, kérlek. Magastartás légző gyakorlat következik. Talajérítéssel fújjátok ki a levegőt a szátokon. Orrotokon keresztül belégzés. Fújjátok ki a levegőt. Belégzés. Bent tartjuk. És fújjátok ki. Nagyon jó. Nézzünk csak körbe, milyen vonalak vannak itt. Milyen vonalak. Na, akkor most ti lesztek a fecskék vagytok? Gondolatlanul ugrás a sárga vonalra. Sárga. Na és keresd el a szemeddel, hogy hol vagyok. Légy szíves. Ne fordítsatok hátat nekem, én sem fordítok nektek. Kösz. Szabi. Ugrás össze-vissza. Ugrás a sárga vonal. Gombócartókák. Gombócartókák. Kukucs. Hol vagyok? Na még egyszer. Ugrás a kék vonalra. Keresd a kéket. Keresd a kéket. Ugrás a piros vonalra. Ugrás a sárga vonalra. Gombócartúrok vagytok. Gyere vissza. Az is sárga, igazad van. Utoljára ugrás a piros vonalra. Na, egy pici légzőgyakorlat, oldalsó középtartás, karkereszteléssel fújjátok ki a levegőt. Fordulj felé magamra, légy szíves. Orrotokon keresztül belégzés. Fújjátok ki a levegőt. Belégzés és nyújtva a kar, és fújjátok ki. Gyönyörű volt, gombócartókban, gyertek, de a zenés gimnasztikához egy fiú, egy lány, rájöttök ide, legyetek kedvesek. Egy fiút, egy lányt kérek szépen. Egy fiút, egy lányt. Aztán majd máskor is azt kérem, hogy egy fiú, egy lány, csak nem mindig sikerül. Légy szíves, Szabi. Menjen. Hol ne hozzuk az időt. Kicsit hallgassanak. És
És purítsd be a labdát. És vissza. És menetirány. És vissza. Na most figyelj, megállunk, és picikét. És ki. Szép, és be, és itt maradunk, vonatot kérek. Azaz. De szép. És vissza a vonat. És menetirány vonat. Szép, nagyon szép. Na most, gyerünk oda a fehér vonalra. És ölelés. Nem baj, tedd hátrébb az oszlopot nyugodtan, kedveljen. Azaz. És kézfogás, száll alá. Fölállunk, és visszajött. És járatlan nyújtott karral. Csak figyelj engem. Semmi baj, igaz? Na hadd nézzem a karokat. Nyújtva. Nagyon szép, érésben a labdát. És tollat hátra. Sarokülésre. Nagyon szép. Kocakot fogod. És egyszerre most. Nyújtsd ki a karod. Nagyon szép. És vissza. Na még egyszer föl. És most fölállunk a fehér vonalásra. És egyszerre. Has alá, gyerünk! Na most figyelj egyszerre. És hajlít most. És nyújt. És hajlít. És nyújt. És kalipál. Nagyon szép. Emeld a fejed, botod. Kalipál alá. És vissza a vonalra. Öleld át a labdát. Szeretjük? Hú, de zavar ez itt a fejem. Jó, és visszaültök a labdára velem szemben. Fehér vonalra velem szemben. Igaz, és meg nyugodtan. Gurul ez a labda, nem gurulós. Nem, most a térdünket hűtsük. Figyelj rá, nem mindig más mutatok. Marcellán figyelsz. És föl! És vár! És föl! És vár! És föl! És megérintjük a talajt. És magas tartásba föl a kéz. És még egyszer talajérintés lassan. És magas tartás. Nagyon szép. Köszönjük volt. Nem kérjük többet, köszönjük szépen. Ügyesek voltatok, maradjatok. Mert én igen, most jön a nyuszikás játék. Miért nyuszika? Legyetek itt a mókusok. Ugrálnak, a kenguruk is ugrálnak. Na, akkor mondjuk el azt a mondókát, hogy nyuszi, nyulacskát, ne félj tőlem, nincs puskát, van is nékem egyedre, zöldkát. Na, még egyszer, de most egy hadd meg. Nyuszi, nyulacskát, ne félj tőlem, nincs puskát, van is nékem
Ki a házban? Ilyenkor mindig el szoktam nekik mondani, hogy vigyáztok saját magatokra, meg a társatokra, de már nem kell. Meg a Karikára is vigyázni kell, de nem kell már nekik elmondani. Nyuszikák be a házba! Nyuszikák ki a házból. Állj, Adiel, bocsánat. Nem baj, itt volt a tiéd, nem baj. Későn vettem észre én is. Nyuszikák be a házba! Segítsétek egymást. Bizony, a Csabi is segít. Nagyon szép. Nyuszikák ki a házból! És utoljára nyuszikák be a házba, forduljatok felém, legyetek kedvesek, nyúla, nyuszik. Emeljétek fel a karikát a fejetek fölé. Légző gyakorlatot kérek szépen, mindenki felé fordult, ugye? Fújjátok ki a levegőt, karikát a vállhoz érintitek. Orrotokon keresztül belégzés. Fújjátok ki a levegőt. Orrotokon keresztül belégzés. És fújjátok ki a levegőt. Nagyon szép volt. Emeljétek fel a karikát, hogy gyorsan össze tudjak szedni. Én mindig ezt mondom, bizony, mindig ezt mondom, de ti meg segítetek engem, és a következő játék az, hogy akitől összeszedtem a karikát, az kerítse be a botit. Kerítsétek be a botit. Hol a botit? Meg kell találni. De milyen türelmesen vártál, Marcell, köszönöm, és a Szabi is. Nagyon jó, és ügyesek, ugrás össze-vissza. Kerítsétek be a 2 grétát! Hol a 2 gréta? Van, meg kell találni, és most nagyon nagy a helyük, és megtalálják. Így van, ugrás, össze-vissza, ugrás, ugrás, ugrás. Kerítsétek be a Reginát, meg az órát! A Reginát, meg az órát! Ilyenkor megáll, akinek a nevét mondom, az megáll, és a többieknek be kell keríteni. Eldönteni, hogy melyik van közelebb, melyik a barátom. Kit választak? Mi nem maradtatok, mint a borra való, Szabi meg a Tomi. Mi van? Mi a bajtok? Elfáradt a Tomi? Hol vagy, mint a rokkant öreg apám? Mi a baj? Fáj valami? Mi a baj? Miért nem megy ez az ugrás? Elfáradtatok. De! Na, akkor ugrás össze-vissza, ha nem fáradtatok el. Még a kedvenc játékotok vissza van. Kerítsétek be a Lucát meg a Csiki Marcit. A Lucát meg a Csiki Marcit. Ugrás össze-vissza, utoljára játszunk a kerítsetek be játékot. Ezt tudom, amikor jönnek utána. Na, kerítsetek be engem! Én ebbe szeretnék maradni, jó? Meg itt erre vigyázzunk. Igen, ott vigyázzunk, azért ne vágjatok hátba, szépen, de azért kerítsetek be, mert nincs mögöttem senki. Nem, munkapiszka. Magastartásba kérem szépen a kezeteket, vállérintéssel fújjátok el levegőt. Orrotokon keresztül belégzés. Fújjátok el levegőt. Orrotokon keresztül belégzés. Bent tartsuk a levegőt. És fújjátok ki. Ha azt mondom, hogy piros a lámpa, ez az utolsó játékunk, mutassátok meg, nem mond. Piros a lámpa. Piros a lámpa. Sárga. Piros.
Mindjárt végzünk. Jó. Piros a lámpa. Állj, a piros. Várj a sárga. Na mehet a zöld a lámpa. Piros a lámpa. Tessék jobban odafigyelni. Piros a lámpa. Sárga. És zöld a lámpa. Zöld a lámpa. Zöld a lámpa. Zöld a lámpa. Piros a lámpa. Sokszor mondtam direkt, de nem tudtam becsapni. Piros a lámpa. Leesünk. Mit csinálunk utána? Nem, mindent ráadunk. Piros a lámpa. Sárga. És utoljára zöld a lámpa. Nagyon ügyesek voltatok, legyetek kedvesek, autók ide beállni a garázsba. Ide be a garázsba autók, úgyhogy velem szembe fordultok. Elfáradtunk. Szabad? Autók a garázsba volt, ez volt az utolsó játékunk. Még szeretném megmutatni, hogy milyen szép a hátatok. Velem szembe fordultok. Zárod a lábad, mindenki. Fölálltok. Nem foglalkozunk most a labdával. A labda hadd guruljon. Engedd el a labdafényt, légy szíves. Álljatok át a helyre, húzzátok be a pocakotokat, és vissza a sarkatok. Most, akinek nem mozdult a válla, gyönyörű a háta. Nagyon büszke vagyok rátok. Köszönöm szépen. Gyerekek, nagyon szépen köszönöm a bemutatót, köszönöm a szülőknek és az óvodavezetőnek, aki mindezt lehetővé tettek, hogy ők ide eljussanak. Andi néni, ami gondolkodik, levegőt kap, csak annyit szeretnék, ti is gondolkodjatok azon, hogy mit nem fejlesztett ez a testnevelés foglalkozás. Tehát ez, amit látunk, ez egy nagylabdás testnevelés foglalkozás volt, kompletten, úgy, ahogy van. Ennél több azt hiszem nem kell, és mindent elmond, amit lehet, és gondolkodjuk, mi az, amit nem fejlesztett. Miközben majd mentek fölfele, az én fülembe belesógatjátok, hogy volt-e olyan, amit nem fejlesztett. Akár a finom motorikától kezdve, annyira komplex. Az óvodásról szeretném még Anna-néni bemutatni, és mielőtt nem is most átadom neki a szót. Én csak nagyon röviden annyit szeretnék mondani, hogy szívem vágya álma bennük van, mindenféle terítéken. 20 gyerekkel jöttem Szexádra a Mérejóvodából. A 20 gyerekből 4 fog iskolába menni. Jövőre még van egy évünk. 10 fiú, 10 lány, nagyon jó a nemek elosztása, nagyon jó az életkor, és velük 3 éves koruk óta labdázom. 3 éves koruk óta, és nem hagyják abba, mert még labdázni szeretnének, én meg beszélni. Nagyon jól éreztük magunkat, köszönjük szépen, és remélem, hogy nagyon sokan megszerettétek a labdát, mert számomra a labda az egy csoda.